Mi van most benned? Mi ez a felesleges teher, amit még mindig cipelsz? Az új hold mindig egy régi fejezet lezárása és egy új kezdete. A napfogyatkozás viszont rátesz erre egy lapáttal, rámutat a vakfoltjainkra. Amikor a hold eltakarja a napot, a tudattalanunk átveszi az irányítást, és arra kényszerít, hogy beismerjük magunknak a belső illúzióinkat. Így ebben az olvasásban azt a kérdést tesszük fel, mi az a beidegződés, aminek a megtartása már több energiádat emészi fel, mint az elengedése. Válasz a 3 ásvány közül egyet. Az első lap a botok 5-ös. Túlkombinálsz. Folyamatosan túlagyalsz helyzeteket, és fejben próbálsz meg mindent megoldani. Folyamatos kényszert érzel arra, hogy bizonyíts. Ennek a lapnak az üzenete, hogy engedd el ezt a belső ellenállást. Nem kell minden csatát megvívnod. Az energiádat ne a bizonyításra, hanem a saját békédre fordítsd. A második lap a kelyhek 4-es. Ez a múlton való rágódás. Kapaszkodsz valamilyen fájdalmas múltbéli megélésbe. Tehát a blokkod az, hogy elzárkózol, passzívan ellenállsz a friss élményekkel szemben. Az üzenete az, hogy engedd el az önsajnálatot, azt az illúziót, hogy semmi nem jó. A harmadik lap a botok lovagja. Ez a türelmetlenség, impulzivitás, fejjel mész a falnak. Azonnali eredményeket akarsz, aztán ahogy jött ez az első hirtelen lendület, úgy ki is égsz. Ennek a lapnak az üzenete az, hogy lassíts, mert a lendület egy szuper dolog, de csak akkor ér valamit, ha jut belőle a célvonalig is. Na, hogy érzed? Rezonált veled az adott lap? Írd meg nekünk kommentben, hogy nálad mit hozott az új hold.